Sziasztok, srácok! A mai videóban Tokabokából második részt fogom nektek megmutatni. Meg is mutatom a házat újra. Lehet, hogy elfelejtettétek. Lassan mutatom. Jó, fölmegyünk a második emeletre. Itt is vagyunk. Látjátok? Igen. Itt van a szoba. Igen, itt is. Most ki voltunk? Kipakolta innen, mert hát azt mondta, hogy el fogunk költözni. El fognak költözni, de nem is akarom húzni időt, hanem kezdjük is az egész videót. Itt is vannak. Anyu,